Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Marozsán Fábián, a teniszvilágranglista 37. helyezettje. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, a mikrofonnál Kalapos Mihály, és köszöntöm az Aréna mai vendégét, Marozsán Fábiánt, a teniszvilágranglista 37. helyezett játékosát. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Üdvözlök mindenkit, nagyon szépen köszönöm a meghívást, örülök, hogy itt lehetek. Melyik az az eredménye, győzelme, sikere, amire a legbüszkébb az eddigi pályafutásából? Igen, ezt a kérdést jó párszor meg szokták kérdezni tőlem, és mindig nehéz erre válaszolni. Ugye az elmúlt 1-2 évben azért voltak szép sikerek, jó versenyeim, ahol sikerült jó skalpokat begyűjtenem. Ugye nem lehet elmenni szó nélkül az Alcaraz elleni meccs mellett, ami tavaly májusban történt Rómában, az egy óriási nagy siker volt számomra, viszont azt gondolom, hogy az egy nagyon kiugró eredmény volt, és erre talán mindig emlékezni fogok. És nagyon-nagyon fontos egyébként számomra az a mérkőzés, viszont utána azért voltak még nagyon szép sikereim, amik talán nem csak kiugró eredmények voltak, hanem egy egész héten, vagy 2 héten keresztül stabil teljesítményt tudtam hozni. Szerintem ezeket is fontos külön szedni, és ebben is 2 kategóriát csinálni. Ugye nem menjünk el szó nélkül Shanghai mellett, ott is azt gondolom, hogy top 10-eseket le tudtam győzni, voltak szép skalpok, 8-ba tudtam jutni egy ekkora Masters versenyen, ami szerintem egy óriási nagy dolog. Utána egy hónappal ezelőtt, 2024 elején ugye márciusban Amerikában nagyon-nagyon jó sorozaton volt, Indian Wellsben, aztán pedig Miamiban erre rá tudtam tenni még egy lapáttal. Tehát ezek a sikerek azok, amikre tényleg a lehető legbüszkébb vagyok. Tény is való, hogy ezek a legnagyobb versenyek is voltak, de ezeket raknám mindenféleképpen oda az első 3-4 helyre. Mégis a korábbi világelső spanyol legyőzésekor ismerte meg igazán a teniszvilága, illetve az itthoni nagy közönség? Én azt gondolom, hogy igen. Talán az ott egy áttörés volt, ha lehet ezt így fogalmazni. Ugye előtte volt 1-2 rosszabb hónapom igazából, amikor nem annyira voltam sikeres, amikor én nagyon-nagyon borúsnak láttam a játékomat, a hozzáállást, a motivációt, a mindent, és eléggé bajban is voltam, hogy akkor most hogyan csinálom tovább ezt a teniszt. És itt egyáltalán nem azt akarom mondani, hogy gondolkoztam azon, hogy abba hagyjam, tehát nem volt erről szó, csak úgy nem voltak eredmények, nem nyertem meg azokat a meccseket, amiket meg kellett volna nyernem, és ez nagyon-nagyon bántott. Nem tudtam, hogy milyen irányba menjek, hogy többet edzek, hagyjak ki 1-2 hetet esetleg, hogy fejben tudjak kikapcsolódni egy picit, és az majd segít visszatérni. És úgy döntöttem egyébként, hogy akkor beleállok ebbe, és beleteszek annyi munkát, amennyit csak tudok, és lehet, hogy ennek köszönhető az egyébként, hogy ott Rómában sikerült felkvaliznom magam, sikerült megszereznem az első top 100-as győzelmemet, aztán búcsúztattam egy kiemeltet, aki már top 50-es játékos volt, és jött a legnagyobb siker ugye az Alcaraz elleni mérkőzés, egy hatalmas nagy centerpályán, aki tornagyőzelemből jött, jó formában volt, nem nagyon bukott még mérkőzést abban az évben, és talán ez egy ilyen szempontból egy új korszak indult, talán elindultam egy picit felfelé, és lett önbizalmam, próbáltam ezt kihasználni, és szépen lassan jöttek a sikerek, sikerült bekerülni a 100-ba, nyertem versenyt, nagyon-nagyon sok dolog történt, és igen, ezzel egy időben ugye elkezdtek megismerni az emberek, akár itthon, akár külföldön, de szerintem ez együtt jár a sikerekkel. Mert hogy nagyon hamar sikerült a 173. helyről egészen a 37-ig eljutni. Mondhatjuk azt, hogy viszonylag gyorsan sikerült tényleg, hogyha azt nézzük, hogy ez nagyjából 1 év alatt sikerült, hogyha jól tudom, de azt ne felejtsük el, hogy nem 1 éve teniszezem, hanem azért 20 éve már a teniszpályán vagyok, és gyerekkorom óta készülök, edzek és versenyzek folyamatosan. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon hosszú út, és persze mindig vannak kiugró időszakok, amikor vannak eredmények és lehet előre haladni, és vannak olyan időszakok is, amikor az ember egy picit megáll, próbál stabilizálódni, egy nagyon picit talán gödörben van, vagy nem jönnek úgy az eredmények,
és az nem azt jelenti, hogy akkor éppen rossz a forma, hanem az, hogy éppen stabilizálódik valami. Nem lehet folyamatosan fejlődni. Ezt is el kell fogadni, és ez néha nekem is nehezebben megy, de nagyon-nagyon sok mindenre megtanít egyébként a tenisz és a sport. Tehát igen, mondhatni azt, hogy viszonylag gyorsan sikerült egyébként előre menni 100-150 helyet a világranglistán, ami egyáltalán nem könnyű, de azt gondolom, hogy dolgozok is érte. Egyáltalán hogyan kezdett el teniszezni, és miért pont ezt a sportágat választotta? Majdnem 5 éves voltam, amikor elkezdtem teniszezni nyár közepe vége felé. Egyébként apukám teniszezett, és elég sokszor mentem vele a teniszpályára, láttam, ahogy játszik, és mindig ezt szoktam mondani, hogy meguntam igazából a labdaszedést, és már mondtam neki, hogy tanítson meg teniszezni, legalábbis kezdjek el valamit csinálni, és szerelem volt ilyen szempontból első látásra. Ő tanított nekem mindent, tényleg a kezdő lépéseket, a mozdulatokat, a számolást, mindent, amit így a teniszről tudni kell, és igazából belekerültem ebbe a mókuskerékbe. Szerettem ezt csinálni, élveztem, jó volt a társaság, más játékosokkal voltam együtt, és elkapott ez az érzés, hogy ezt szeretném csinálni. Láttam otthon a tévében a nagy játékosokat, hogy mekkora pályán játszanak, hogy mekkora sikereket érnek el, hogy mennyire szeretik egyébként az emberek nézni ezt a sportágat, és úgy voltam vele, hogy szeretnék egyszer én is oda eljutni, és igazából csak folytattam a teniszt. Mennyire jöttek gyorsan a sikerek, illetve voltak-e olyan hullámvölgyek, buktatók, amikor majdnem abba hagyta? Igazából ez egy jó kérdés. Én azt gondolom, hogy egyetlen egyszer fordult talán meg a fejemben, hogy egy picit abba hagynám, és ha jól emlékszem, ez pont ilyen, talán 19 éves voltam, amikor ez úgy felmerült, akkor nagyon sok rossz versenyem volt. Ugye akkor volt nekem az átmenet a junior korosztályból a felnőttekhez, mindig selejtezőt kellett játszanom, nem igazán tudtam felkerülni a főtáblára. Ha felkerültem, akkor mindig szinte az első körben kikaptam, és ugye ez egy nagyon-nagyon nagy vízválasztó egyébként a mi sportágunkban, ez a future szint, ahol 15 és 25 ezer dolláros versenyeket játszik az ember, és ha onnan nem tud tovább lépni, akkor, bocsánat, hogy ezt mondom, de nagy a baj. Tehát, hogy ott nagyon sok játékos megtorpan egy picit, és nehéz onnan tovább jutni. Persze azért is, mert kijövünk juniorból, anyagilag is kérdés egyébként, hogy a játékos ezt hogy tudja folytatni, meg hogy jönnek a sikerek. Ugye a junior az teljesen más, mint a felnőtt. Itt nálunk nem az van, hogy 21 éves korig játszunk csak együtt például, hanem összetalálkozhatok egy 25-30 éves játékossal is, aki sokkal tapasztaltabb, sokkal erősebb, sokkal több mérkőzés lejátszott már ezen a szinten. És talán ott volt nekem is az, hogy dolgoztam, csináltam a munkámat igazából, beletettem a munkát, és azt éreztem, hogy valamiért nem jönnek egyszerűen az eredmények, és nem tudtam, hogy azért, mert én vagyok rossz, vagy azért, mert nem vagyok egyszerűen szerencsés, vagy nem tudom kihasználni a lehetőségeket, és ott volt egy ilyen rövid gondolat, hogy lehet, hogy ezt nem érdemes folytatni abban az irányban, amiben akkor mentem, és akkor volt egy olyan lehetőségem egyébként, hogy kimenjek Amerikába egyetemre, és akkor ilyen szempontból jött volna nekem az, hogy abba hagyom a profi teniszt, ha ezt így mondhatom, akkor még azért nem számítottam annyira profinak, és végül ez nem jött össze. Visszadottam egy amerikai ösztöndíjat, amit el kellett volna esetleg fogadni, legalábbis mások ezt mondták. Én viszont azt mondtam, hogy nem, szeretnék itthon maradni, megtenni mindent, adni ennek egy lehetőséget, és a lehető legtöbb munkát ebbe beletenni, legtöbb energiát, és tényleg olyan mentalitással csinálni ezt, ahogy kell, és ha végül nem jön össze, akkor legalább azt tudom mondani, hogy én megpróbáltam, megtettem mindent, és akkor kitalálok valami mást, és abba az irányba viszem az életemet, de szerencsére ez bejött, és legalábbis azt gondolom, hogy bejött, mivel sikerült bekerülni a 100-ba, talán az eredmények is ezt mutatják, hogy megérte. Így döntenem, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy végül nem hagytam abba, és hogy a kemény munkát választottam, és sikerült ide eljutni. Mikor és ki döntötte el, hogy csupa nagybetűvel profi teniszező legyen? Én azt gondolom, hogy már fiatalként is nagyon sokszor ezt mondtam apukámnak, ugye szinte majdnem mindig vele jártam a versenyeket, igazából 17-18 éves koromig vele jártam az európai versenyeket, ugye nem is nagyon mozdultam ki, neki mindig ezt mondtam, viszont amikor az ember ennyire fiatal, akkor nagy dolgokat mond, és azt mondja, hogy szeretnék világelső lenni, szeretnék több Grand Slamet nyerni, stb. És
ami nagyon fura volt nekem, hogy azért láttam azt, hogy oké, valószínűleg nem leszek világelső abban a szempontból, 16-17 évesen, ahogy teniszeztem, ahogy haladtam előre a ranglistán mondjuk, vagy amilyen adottságaim voltak, azt mondtam, hogy oké, valószínűleg nem lehetek világelső, tehát próbáltam reálisan nézni a dolgokat, viszont apukám mindig azt mondta, hogy szerinte van egy olyan tudás a kezemben, és tudok olyan teniszt mutatni, amivel be lehet kerülni az első 100-ba, de inkább 50-be, tehát hogy ezt ő már régóta mondta, viszont ő is tudta azt, hogy elképesztően nehéz az út, és nagyon-nagyon sok mindennek össze kell jönnie ahhoz, hogy ez sikerüljön, és valahogy folytattam mindig, és szépen lassan egyre nagyobb versenyeket tudtam játszani. Néha voltak eredmények, néha nem, de valahogy mindig átlendültem ezeken az időszakokon, és mivel szerettem a sportágat, nem fordult meg utána már a fejemben, hogy esetleg ezt úgy abba hagyjam, és utána szépen lassan merem azt mondani, hogy talán profivá váltam. Azt mondják ugye, hogy a kezdetén nagyon sok pénzt kell beletenni ebbe a sportágba, hogy eljuthasson egy szintre az ember. Ez önnél hogy zajlott? A kezdetektől voltak szponzorai, vagy a családnak nagyon is mélyen a zsebébe kellett nyúlnia? Nehéz helyzetben vagyunk Magyarországon, sajnos azt kell, hogy mondjam, és szeretném hozzátenni, hogy ezúttal is szeretném megköszönni a családomnak, apukámnak, anyukámnak, hogy ennyire támogattak az útnak az elején. Igazából a mai napig is támogatnak, tehát a versenyeket, az edzéseket, a felszereléseimet, minden egyéb dolgot, ami a teniszhez tartozik, azt a családom, főként apukám teremtette elő. Ő finanszírozott nekem mindent, igazából 17 éves koromig, hogyha jól tudom, akkor volt, hogy bekerültem a Magyar Tenisz Szövetséghez, eredmények alapján volt egy rendszer, amit sikerült elérnem, ezáltal kaptam tőlük támogatást, az elég volt jó pár hónapig igazából, és utána is volt, hogy néha ki kellett ezt egészíteni, és azt gondolom, hogy ez is egy nagyon-nagyon jó megoldás volt, ugye itt volt azért két olyan opciónk igazából, hogy vagy apukám egészíti ki, vagy amit én kerestem a tenisszel, azt próbáltam visszaforgatni, ha több kellett, akkor sajnos apukám felé kellett fordulnom, mivel ő tudott ebben segíteni, tehát tényleg így 18-19 éves koromig apukám volt az, aki nagyon nagy százalékban támogatott, és ott volt egy időszak, amikor a szövetség és a családom támogatott minden szempontból. Mikor érezte azt, hogy ebben sokkal több van, hogy nagyobb célokat lehet megfogalmazni, illetve egyáltalán ott tart most, ahol gyerekként elképzelte? Gyerekként azt mondtam, hogy szeretnék top 100-as teniszező lenni, és tényleg nagy versenyeket játszani. Azt gondolom, hogy ez most sikerült. Talán előrébb is jutottam ezzel a jelenlegi ranglistámmal, mint amit én elmertem képzelni. Azt reálisnak láttam, hogy a 100-ba be lehet kerülni. Jól kell teniszezni, versenyeket kell nyerni, jól kell teljesíteni hétről hétre, és hogy ezt meg lehet valahogy csinálni, de az, hogy én top 50 vagy top 40 legyek, azt még talán én sem gondoltam volna gyerekként, viszont nagyon örülök, hogy ezt most sikerült elérni, úgyhogy erre nagyon-nagyon büszke vagyok. Jobbkezes, ugyanakkor a fonákot két kézzel is tudja ütni, ez előny? Ugye nálunk két opció van igazából, hogy a fonákot vagy egy kézzel ütik a játékosok, vagy kettővel. Én gyerekkorom óta, amikor elkezdtem teniszezni, két kézzel ütöttem a fonákot, azt gondolom, hogy nekem ez könnyebbség. Ugye azért, hogyha valaki rám néz a teniszpályán vagy a magánéletben, akkor látja azt, hogy nem vagyok egy nagyon-nagyon erős játékos. Tehát az egykezes fonáknál azért kell egy erős alkar igazából, egy erős felsőtest, hogy azokat az ütéseket meg tudjuk tartani, vagy hogy tempót tudjunk ebbe tenni. És mivel gyerekkorom óta a kétkezes fonákot tanították nekem, én azt gondolom, hogy volt hozzá érzékem is, ezért szóba sem jött az egyébként, hogy váltanék egykezes fonákra, tehát hogy ezt vittem tovább, amit tanultam gyerekként, és ezt próbáltam a lehető legmagasabb szintre fejleszteni. Miben fejlődött a legtöbbet az elmúlt 1-2 évben, és miben kell még nagyon sokat előrelépnie? Én azt gondolom, hogy mindig lehet mindenben fejlődni, és kell is. Talán azt gondolom, hogy fizikálisan próbálok felzárkózni a mezőnyhöz, és remélem, hogy ez jól megy, bár hozzáteszem, hogy itt még mindig vannak hiányosságaim, tehát még lehet, hogy van lemaradásom ebből a szempontból, viszont mentálisan is azt gondolom, hogy tudtam fejlődni,
hogy vannak kritikus pillanatok, amiket most már jobban kezelek, mint mondjuk 2-3 éve, jobban oldom meg ezeket a dolgokat. Persze ez nem azt jelenti, hogy nincsenek rossz döntéseim az adott pillanatban, hogy miből mit fogok ütni, de ebben is szerintem sokat sikerült fejlődnöm az elmúlt 2 évben igazából, és talán még stabilabb lett a játékom, lehet, hogy a százalékok jobbak lettek, gondolok itt az első szervára esetleg, vagy a ki nem kényszerített hibáknak a lecsökkentésére, tehát nagyon-nagyon sok dolog van, amiben lehet fejlődni, és kell is, és amiben szerintem még tovább kell lépnem, az mindenféleképpen egyébként a szervem, hogy az még pontosabb legyen, és még gyorsabb. Ott a top mezőnyhöz maximálisan van lemaradásom sajnos, de ez jó dolog, mert legalább tudom, hogy miben kell fejlődni, és azt gondolom, hogy fizikálisan is még utol kell őket érnem egy kicsit. Ugye a legfrissebb világranglistán 37. ez most a karrier csúcs. Meddig lehet még előre jutni, akár idén, akár a következő években? Én nagyon remélem, hogy még sokáig. Ugye most még igazából csak április van, nagyon hosszú a szezon, nagyon sok versenyt kell még lejátszanunk. Nekem most jön majd az időszak, amikor nagyon sok pontot kell védenem. Ugye tavaly Rómában jól szerepeltem, ott nagyjából ilyen 130 pontot kell majd megvédenem. Utána is nyertem egy Challenger versenyt, ami 125 pont. Ez a 2 verseny önmagában is már sok pontot jelent számomra, tehát ezeket meg kell védenem. Ugye utána volt még egy-két verseny, ahol sikerült 1-2 kört nyernem igazából. Volt egy shanghai verseny, ahol 180 pontot kell majd megvédenem. Hogyha ezeket meg tudom védeni, akkor azt gondolom, hogy nagyjából tudok ebben a ranglista helyezésben maradni, tehát egy top 50-ben, és ugye ezt is tűztem ki egyébként az év végi célnak, hogy az 50-en belül szeretnék zárni, és ha lehet, akkor közelebb a 30-hoz. Reméljük, hogy sikerül megvédenem a pontokat, és tudom stabilizálni ezt a helyet. Én azt gondolom, hogyha ez sikerül, akkor ezt már most aláírnám, mert tudom, hogy még hosszú a szezon, nagyon sok minden tud történni, sok mérkőzést kell megnyernem ahhoz, hogy tudjam stabilizálni a helyezésemet, viszont ahhoz, hogyha szeretnék még előrébb kerülni, akkor ahhoz a megvédendő pontok mellett még kell azért kiugró eredmény, hogy mondjuk az ember top 30-ba be tudjon kerülni az éven. Van példaképe? Van, gyerekkorom óta egyébként Rafa Nadalt szeretem. Ő egy olyan játékos számomra, akit nagyon kedvelek, de nem ő az egyetlen. Roger Federert is nagyon szeretem. Ugye ő nagyon letisztult, elegáns játéka van, könnyed a tenisze, viszont Nadalnál mondjuk azt szeretem, hogy ő tényleg nagyon sokáig küzd, mindig valamit kitalál a nehéz szituációkban, és soha nem adja fel az utolsó pillanatig. A teniszben ugye a 4 nagy Grand Slam torna számít a legértékesebbnek. Melbourneben a 3. fordulóban búcsúzott idén. Ugye legyőzte többek között a 2018-as US Open bajnok horvát Marin Cilicet. Ez mennyiben emelte az ázsióját? Nem volt egy könnyű verseny az Ausztrál Open, ugye sajnos tavaly év végén volt egy nagyon csúnya betegségem, több hétig nem nagyon tudtam edzeni, nem nagyon végeztem se tenisz edzéseket, se kondi edzéseket, és úgy mentem ki igazából karácsonykor Ázsiába, majd utána Ausztráliába, hogy igazából csak ott voltam, és tudtam, hogy nincs bennem munka, de muszáj volt játszani ezeket a versenyeket, és ott a versenyek alatt próbáltam egyébként edzeni, és pótolni egy picit a munkát, és Ausztráliában is úgy voltam vele, hogyha egyetlen egy kört tudok nyerni, akkor az egy óriási nagy pozitívum. Ugye ott egy 3 hetes túrát csináltunk, azt terveztük be, és úgy voltunk vele, hogy Ausztrália legyen, tehát az Ausztrál Open legyen a fő verseny, és az előtte lévő 2-t azt szépen lassan fel akartuk építeni, sok edzéssel, és bíztunk abban, hogy majd a formám az alatt a 3 hét alatt ott az Ausztrál Openen fog kijönni a lehető legjobban, és egyébként ez sikerült is, tehát nagyon örülök neki, hogy ott sikeres voltam olyan szempontból, nyertem 2 mérkőzést, és az, hogy az első körben egy korábbi Grand Slam bajnokot tudtam búcsúztatni, szerintem ez nagyon sokat jelentett, főleg abban a szituációban, hogy tudtam, hogy honnan érkezem kevés edzéssel, és hogy ezt így is meg tudtam csinálni, úgyhogy az mindenféleképpen egy fontos mérkőzés volt. Mi várható a Roland Garroson és Wimbledonban, és egyáltalán
Mi a kedvenc borítása? Még a mai napig azt mondom egyébként, hogy talán a salak a kedvenc borításom, ugye mozgás szempontjából számomra ez sokkal komfortosabb. Viszont, hogyha megnézzük az elmúlt fél évet, akkor talán a kemény pályás versenyeken értem el a legnagyobb sikereket. Ugye ott sikerült nagy skalpokat begyűjtenem, és most már azt mondom, hogy kezdek megbarátkozni egyébként a kemény pályával is, viszont mozgás szempontjából még mindig azt gondolom, hogy a salakot preferálnám. És az, hogy mi várható a Roland Garroson, vagy addig, ugye van jó pár verseny, viszonylag rövid egyébként a salakos szezon itt az ATP szinten, nehéz megmondani, tehát ez nagyon sok mindentől függ, hogy milyen az én formám, milyen a sorsolás, milyen ellenfelet kapok, milyen az aznapi formám egyébként. Én nagyon bízom benne, hogy egy kiegyensúlyozott teljesítményt tudok hozni hétről hétre, és hogyha ez megvan, akkor azt gondolom, hogy majd úgy fogom befejezni a salakos szezont, hogy ez egy jó 2 hónap volt. Mennyiben más a salak, mint a kemény pálya, vagy mint a fű, illetve melyiken hogyan kell játszani? A kemény pályához képest annyi a különbség, hogy itt sokkal több elpattanás van, kicsit könnyebb csúszni, ugye salakon, ez eléggé csúszós, magasabbra pattannak a labdák, hogyha van esetleg pályahiba, akkor többször elpattan a labda, amit nehezebb korrigálni. Picit lassabb is értelemszerűen a kemény pályához, viszont hogyha a fűvel próbáljuk összehasonlítani, akkor teljesen más. Tehát a fűvel ugye nem pattannak magasra labdák, megcsúsznak, rövid labdamenetek vannak, teljesen más taktikával kell játszani. A játékosok talán nem ismernek annyira mozogni, mint salakon, meg kemény pályán, ugye eléggé csúszik is, veszélyes a mozgás. Én személy szerint nem is szeretem egyébként annyira a füves pályát, ugye csak tavaly volt az első versenyem Wimbledon, amikor ott próbáltam ki magam életemben először, és soha nem játszottam korábban füvön, és mai napig azt mondom, hogy Wimbledon az egy nagyon szép hely, nagyon jó, viszont tenisz szempontjából én azt gondolom, hogy vagy salak, vagy kemény pálya. Ugye tudjuk, hogy a teniszben az olimpia nem tartozik a legfontosabb események közé, Magyarország viszont olimpiacentrikus ország. Ön miként tekint a párizsi 5 karikás játékokra, hiszen a jelenlegi olimpiai ranglista alapján minden bizonnyal ott lesz a francia fővárosban? Így igaz, a mi sportágunkban sajnos nem az olimpia a főverseny, viszont azt gondolom, hogy számomra ez nagyon fontos, főleg, hogy 24 évesen tudom képviselni az országomat, a hazámat. Szerintem ez egy nagyon jó dolog, mind az én karrieremben, mind a magyar tenisznek, hogy van egy játékos, aki az olimpián tud játszani, és ez szerintem a teniszben egy óriási nagy eredmény. Én azt gondolom, hogy ha ki tudok jutni az olimpiára, az már önmagában sokat jelent, és ugye számomra ez nem is olyan rég derült ki egyébként, hogy van esélyem ide kijutni. Nagyjából egy 3-4 hónapja tudtam meg, hogy erre reális esélyem van, hogyha jó pontokat tudok szerezni, és továbbra is megvan ez a forma, akkor talán ki tudok jutni az olimpiára. Itt az amerikai versenyek után meg majdnem biztossá vált, biztos majd talán akkor lesz, amikor ott leszek Párizsban, úgyhogy én nagyon várom egyébként az olimpiát, nem gondoltam volna, hogy ez összejön, és nem is álmodtam ilyenről igazából gyerekként, mert azt gondoltam, hogy ez egy kicsit elérhetetlen cél, és mégis itt vagyok 24 évesen, és úgy néz ki, hogy lehet, hogy sikerülni fog. Mennyire magányos sport a tenisz? Fú, ez abból a szempontból jó kérdés, hogy nagyon sokan azt szokták mondani, hogy magányos sport, mivel egyéni játékosok vagyunk, egyedül járjuk a nagyvilágot, viszont én azt gondolom, hogy azért nem teljesen magányos. Ugye mindig van velünk jó esetben csak egy ember, rossz esetben egy ember van csak velünk, viszont amikor az ember már talán a legmagasabb szinten játszik, és jól tud keresni ezzel a sportággal, akkor azt gondolom, hogy 2-3 ember is elfér a csapatban, és szerintem ilyenkor már nem tud annyira magányos sport lenni. Persze abból a szempontból rossz, hogy vannak mondjuk 4, 6 vagy 8 hetek, amikor a játékos nem tud hazamenni
az otthonába, és ilyen szempontból ezt nehéz elfogadni, megemészteni. Viszont, hogyha vannak körülöttünk emberek, akkor igazából a mindennapjainkat éljük, annyi különbséggel, hogy hétről hétre más országba vagy városba vagyunk, és mindig más hotelben kell aludnunk, viszont ehhez szépen lassan hozzá kellett szoknunk, amikor felnőttünk már juniorkorunk óta. Én azt gondolom, hogy nem annyira magányos ez a sport, főleg amikor a játékos egyébként már a legmagasabb szinten van, amikor egy picit még az alacsonyabb szinteken játszik, és nem tud olyan jól keresni, és okosan kell gazdálkodni, akkor tényleg azt tudom mondani, hogy magányos sport, egyedül kell menni, meg kell osztani a szállást, nem mindig vannak olyan lehetőségei a játékosnak, amilyeneket szeretne, és akkor van egy nagyon nehéz időszak, viszont hogyha ezen sikerül átjutni, akkor talán utána már nem annyira magányos. Milyen ez a világ belülről? Mennyire közvetlenek a nagy sztárok, Novák Djokovic, és sorolhatnám? Az elején furán éreztem magam én is. Ugye nehéz bekerülni ebbe a közegbe, és az elején, ameddig nem ismernek engem, mint játékost, addig úgy nem közvetlenek, nem jönnek annyira köszönni, nehéz edzőpartnert találni. Viszont, hogyha az ember kivívja magának a kisebb tiszteletet, vagy az elismerést, látják a jó eredményeket, akkor ezek a top játékosok is próbálnak egy picit nyitni, jobban köszönnek, szívesebben edzenek velem, és talán itt az elmúlt egy évnek a sikereinek köszönhetően már van annyi ismerettségünk, gondolok itt a csapatra, hogy látnak minket, ismerik az arcomat, látják az eredményeimet, és azt mondják, hogy szívesebben edzenek velem. Ott azért lehet barátságokat kialakítani, lehet kicsit kommunikálni, és ilyen szempontból szépen lassan azt gondolom, hogy kezdek beépülni ebbe a mezőnybe, és kezdenek elfogadni, aminek nagyon-nagyon örülök, viszont nehéz ezt kivívni, hogy elismerjék a játékost, és azt mondják, hogy oké, gyere velünk edzeni. Sajnos egy Novák Djokovic-sal még nem tudtam edzeni, viszont voltak már top játékosok, akikkel tudtam edzeni, vagy tudtam beszélgetni, ilyen például a Monfils, a Murray, a Tsitsipas, tehát hogy tényleg rengeteg játékossal tudtam már edzeni, ami szerintem nagyon fontos a fejlődés szempontjából, de kell azért tenni, hogy oda be tudjon kerülni az ember. De ezek adott esetben barátságok is, tehát hogy közösen elmennek valahová? Hát közösen azért nem. Ugye nagyon sokszor előfordul, hogy amikor kisebb versenyeket játszunk, akkor általában 1 vagy 2 hotelt szoktak megadni a szervezők, és olyankor persze együtt reggelizünk egy helyen. De mindenki a saját csapatával van, együtt reggeliznek, együtt vacsoráznak, valaki a teniszpályán szokott vacsorázni, valaki például a hotelben, valaki meg kimegy a városba, attól függ, hogy ki mit preferál. Ilyen szempontból azért nem szoktunk megbeszélni esti rendezvúkat, úgymond, hogy akkor foglaljunk egy étterembe 10 főre asztalt, és akkor összeülünk, hanem mindenki a saját csapatával megy és megoldja. Az egyéni mellett a páros mennyire kerülhet a fókuszba, és egyáltalán ilyenkor ki jöhet szóba? Sajnos nehéz. Ugye korábban én is azt mondtam, hogy szeretnék a párosra több hangsúlyt fektetni, így, hogy sikerült az első 100-ba bekerülni. Én azt mondtam, hogy a nagy versenyeken, ahova sikerül felkerülnöm, a főtáblára párosban, ott mindenféleképpen szeretnék játszani. Ilyen az első 4 Grand Slam torna, ugye ott igazából több esélyen van bekerülni a tábla mérete miatt, viszont a kisebb versenyeken a ranglistán miatt még nem tudok bekerülni. Ugye párosban nem jó ranglistán, vagy talán nincs is páros ranglista helyezésem, és ilyenkor az egyénit tudom használni. Viszont amilyen párt találok, ugye nekünk az egyéni ranglistánkat nézik, ezt összeadják, és az alapján kerülhetünk be a versenyre. És elég nehéz olyan játékos találni, akinek vagy ugyanolyan a ranglistája, mint nekem, vagy jobb, mert aki tőlem jobb, az nem biztos, hogy velem akar játszani, mert azt mondja, hogy én hátrébb vagyok, mint ő, és ez neki nem annyira éri meg. De viszont ha mégis találok ilyet, akkor egy olyan játékost kell keresni, aki szeret is párosozni, meg akar is párosozni. Tehát, hogy ilyen szempontból azért nincs túl sok lehetőség sajnos, de próbálok mindig páros partnert találni, amikor olyan versenyen vagyok. Én is fizikálisan úgy érzem, hogy ez most belefér, és van lehetőségem, akkor szeretnék a párosra is koncentrálni az egyéni mellett. Ugye volt olyan magyar teniszező, aki párosban érte el a legnagyobb sikereit, Taróci Balázs párosban Grand Slamet is nyert, de akár mondhatom Babos Tímeát is, ugye
a szerb-francia Kristina Mladenovic-sal szintén Grand Slameket nyert, tehát van ebben is lehetőség, nem? Én azt gondolom, hogy mindenféleképpen van. Ugye ez attól függ, hogy a játékos mit preferál, egyéni vagy páros. Ugye nagyon sokan egyébként azt szokták csinálni, hogy amikor már talán nem megy annyira az egyéni, vagy már idősebb inkább a játékos, és a kettő valamilyen szinten össze is tartozik, hogy kezd egy picit kiöregedni a játékos, de még talán nem tudja letenni az ütőt, mert egyszerűen annyira szeret versenyezni, meg teniszezni, akkor azt mondja, hogy van egy jó páros partnerem, szeretnék még utazni, szeretnék meccseket játszani, kipróbálni magam párosban, akkor összeáll valakivel, és játsz ezeket a nagy versenyeket, és értelemszerűen ilyenkor benne van, hogy eljutnak tényleg a legmagasabb ranglista helyezésig, a legnagyobb versenyeken akár esélyesek arra, hogy megnyerjék, és azt gondolom, hogyha valaki párosban jól játszik, akkor az is egy óriási nagy elismerés. Azért tudjuk, hogy ott sem könnyű se Grand Slamet, se olimpiát, se világbajnokságot megnyerni, tehát az is egy hatalmas nagy teljesítmény, aki párosban mondjuk az első 50-ben benne van, vagy 20-ban. Az olimpián tudjuk persze más a helyzet, mert ott egy honfitársával áll össze az ember, például lehetne Fucsovics Márton akár Párizsban, vagy mondjuk a következő olimpián. Egyébként, ha már a magyarokról beszélünk, milyen a kapcsolata, vagy mennyit változott a kapcsolata a magyar válogatott legjobbjaival az elmúlt időszakban? Szerintem nem sokat abból a szempontból, hogy az elmúlt 6 évben mondjuk, vagy 8 évben igazából együtt nőttünk fel, egy helyen is edzettünk, ugye junior korunk óta ismerjük egymást, tehát tényleg 10-12 éves korunk óta majdnem minden héten vagy hétvégén találkoztunk egymással, vagy akár egymás ellen is játszottunk, és az elmúlt 6-8 évben meg egy helyen edzettünk, egymás ellen edzettünk, játszottuk a pontokat, együtt utaztunk versenyekre, tehát nagyon jó a kapcsolatunk szerintem. Itt ennek a 5-6-7 játékosnak, tehát együtt nőttünk fel, és szerintem nincs ebből konfliktus, vagy nincs irigység a másik felé, tehát mindig volt, amikor az egyiknek jobban ment, a másiknak kevésbé, vagy mind a kettőnek jól ment, tehát nem volt ebből semmilyen problémánk, legalábbis én ezt így nem éreztem. Persze versenytársak vagyunk, mindig mi akarunk előrébb kerülni, mindig mi akarunk jobbak lenni, ez egy egészséges dolog, azt gondolom, de nem vagyunk rosszban. A profi teniszben ma már mekkora stáb kell, hogy körülvegye az embert, hogy sikeres legyen, illetve egyáltalán hogyan alakul ki a csapata, hogy ki lesz a csapatmenedzser, ki lesz a vezetőedző? Ez attól függ szerintem, hogy a játékos milyen szinten van, és mennyi teendője van egyébként a teniszpályán kívül. Én azt gondolom, hogy viszonylag nagy csapattal dolgozom, ugye szerencsére elég sok megjelenés is van, nagyon sok mindent kell intézni, szerencsére vannak most már szponzorációs megkeresések is, ugye már csak azokat is csapattagként kezelem, úgymond, aki a masszázsomért felel, aki a gyógytornámért, aki a kezelést csinálja, van külön ember, ugye médiára, social médiára, van csapatmenedzser, van teniszedző, van esetleg kineziológus, aki a mentális egészségemmel foglalkozik néha, mert ugye azzal is kell. Tehát ilyen szempontból tényleg nagy a csapat. Valaki mondjuk lehet, hogy csak 3 emberrel dolgozik, mert azt mondja, hogy minden egyéb teendőt megold a játékos, vagy esetleg valamelyik edző, és így csak 3 csapattagot kell neki fenntartania. Valaki meg azt mondja, mint például én, hogy szeretem, hogyha minden területen igazából szakember van, és mindenki a lehető legjobban végzi a munkáját, és ilyen szempontból levesznek rólam terhet, nem nekem kell ezekkel foglalkozni, és mondjuk ki, hogy vannak olyan dolgok az életben, amihez én sem értek, és nem is szeretnék ebbe beleszólni, vagy beleavatkozni, ezt inkább rábízom másra. Én azt szeretném, hogy továbbra is teniszezni tudjak, oda tudjak a legjobban koncentrálni, és azt tudjam a lehető legmagasabb szinten csinálni. Mit csinál a csapatmenedzser, Somogyi Zsolt, és mit csinál a vezetőedző, Balázs György? Zsolttal ugye viszonylag régóta dolgozunk már együtt, ő volt az, aki ott állt mellettem, amikor elindultam igazából ezen az úton.
Csapatmenedzser, én azt gondolom, hogy mindenre rálát, ugye összefogja a csapatot, behoz új embereket, hogyha kell, megoldja a problémákat, esetleg szponzorációkat hoz, vagy cégekkel tárgyal, hogyha kell. Persze velem is folyamatosan tartja a kapcsolatot, mind a teniszemmel kapcsolatban, mind a versenyekkel, tudnia kell, hogy mikor, hova, merre megyek, miért megyek, próbálja felépíteni igazából az én karrieremet is, ugye velem együtt igazából, mert ez egy folyamatos kommunikációt igényel, folyamatosan tartja minden egyes csapattaggal igazából a kapcsolatot. Ugye valamikor intenzívebben kell a csapattal beszélni, valamikor a sajtóssal, valamikor a social médiással, valamikor el kell intézni egy-egy kezelést például. Néha van, hogy segít mondjuk a tervezésben, vagy egy repjegyfoglalásban. Tehát, hogy igazából nehéz megfogalmazni, hogy ő mit csinál, az egyszerű kifejezés rá az, hogy mindent jó értelemben, tehát, hogy tényleg ő az, aki megpróbál mindent összefogni körülöttem, és próbálja irányítani a körülöttem lévő embereket, hogy mindenki a megfelelő helyen legyen. Itt egyébként mikor dönt egyedül, és mikor kéri ki a tanácsát mondjuk a csapatmenedzsernek? Én azt mondom, hogy a végső szót azt igazából mindig nekem kell kimondani, ugye én vagyok a játékos, persze mindig vannak területek, ahol tanácsokat úgymond elvárok, és kell is, hogy adjanak ezek az emberek, akik körülöttem vannak, mint ahogy mondtam korábban, és tehát nem értek mindenhez. Tehát lehet, hogy én gondolok valamit, viszont az egyáltalán nem úgy van, ahogy azt én elképzelem, és ilyenkor örülök, hogy vannak körülöttem ilyen emberek, akik értenek ezekhez a szakmákhoz, és ezt mondják, hogy figyelj Fábián, ebbe az irányba kell menni, ezért meg ezért lesz neked jó. Én is átgondolom, és elmondom, hogy mi az én véleményem, és valamit megpróbálunk ebből kihozni. Tehát a végső döntést nekem kell meghozni, viszont ezeket próbáljuk mindig megbeszélni, és a lehető legjobban optimalizálni a helyzetet. Hogyan zajlik a közös munka Balázs Györggyel? Egyáltalán hogyan készülnek a soron következő meccsre? Például kivideózzák az ellenfelet? Egyébként ez is benne van, tehát szoktunk nézni videókat az ellenfelemről, ugye megnézzük az eredményeket is, hogy az elmúlt egy-két versenyen mit játszott, milyen formában van. Nagyjából már ismerjük annyira a játékosokat, akár a tévéből, akár a videókról, vagy személyesen, amikor edzettünk, hogy kinek mi az erőssége, mi a gyengesége, esetleg mi az, ami működhet ellene. Megnézzük, hogy milyen borításon vagyunk értelemszerűen, és hogy mi az a taktika, ami működhet ellene. Megpróbáljuk ezt a lehető legjobban kidolgozni, és amikor ott vagyok a mérkőzésen, akkor ugye nekem is nehéz dolgom van, tehát megpróbálom azt megvalósítani, viszont van, hogy az ellenfél is más taktikával jön, mint amire mi számítottunk, tehát, hogy ezekre mind fel kell készülni, és ez is egyébként a Gyurinak az egyik feladata, vagy a mi közös feladatunk, hogy felkészüljünk az ellenfélből a következő mérkőzésre. Változnak a felkészülés lehetőségei, amikor nőnek a megnyert pénzdíjak? Tud változni egyébként, elég hosszú szezon, sok versenyt kell játszani, nagyjából 30-35 hetet egyébként külföldön töltünk, és amikor van az a 4 vagy 5 darab hét itthon, decemberben vagy november közepétől karácsonyig, amikor a felkészülés zajlik, akkor vagy úgy dönt az ember, hogy itthon marad egy kicsit a családjával, otthoni közegben, ami egy kicsit megnyugtatja, és jó érzés otthon lenni az embernek, a saját ágyában aludni, és hazai környezetben felkészülni. Ugyanakkor, hogyha nőnek a pénzdíjak, ugye, és a játékos jól játszik, és megengedheti magának, akkor el tud menni egy melegebb helyre, úgymond felkészülni, amit egyébként más játékosok is szoktak csinálni egyébként, hogy elmennek Ausztrália előtt mondjuk Dubajba vagy Dohába, ott jó az időjárás, fel lehet készülni Ausztráliára, kiviszik az egész csapatot esetleg, ami azért elég nagy költség ilyenkor, és onnan mennek már Ausztráliába, tehát erre persze van lehetőség. Sajnos nekem erre még nem volt a korábbi években. Nem mondom, hogy most az év végén ezt fogom csinálni, lehet, hogy ennél van jobb megoldás, lehet, hogy jobb döntés egyébként itthon maradni, de lehet, hogy az a legjobb megoldás, hogy az ember tényleg elmegy külföldre, más mentalitást kap, más környezetben van, és ez lehet, hogy hozzá tud segíteni ahhoz, hogy mondjuk az év első 1-2 hónapja az jobban sikerüljön. Mennyire fontos a mentális felkészítés a teniszben? Mert ugye azt is mondják, hogy a profi teniszben a legjobbak között nüansznyi különbségek vannak.
Ez így igaz. Kicsi a különbség, néha mérkőzések egy-egy labdameneten múlnak, hogy a fontos szituációt azt ki tudja megnyerni, vagy ki hogyan használja ki a lehetőségeit. Személy szerint én is egyébként próbálok dolgozni a mentális egészségemen, kineziológussal dolgozom, ezt is már mondtam korábban. Azt gondolom, hogy ez is fontos, erre is kell figyelni. Ez is egy olyan terület, amit egyébként az emberek hajlandók egy nagyon picit elengedni, vagy azt gondolni, hogy nem annyira fontos, viszont tényleg egy-egy dolog dönt a mérkőzéseken, és nem mindig csak a sportágban kell jónak lenni, úgymond, és nem mindig csak arra kell fókuszálni, hogy a teniszpályán jó mentális egészségben legyek, hanem azért történnek körülöttem is dolgok, mind a csapatban, mind a magánéletben, mind itthon a családdal, és ezeket is le kell tisztázni, ki kell beszélni, kicsit ki kell tisztítani az embernek a fejét, és én próbálok ezekre is figyelni. Ezek azok a dolgok, amikről talán nem beszél annyit az ember, de azt gondolom, hogy ugyanúgy fontos. Mennyire kell odafigyelni egy teniszezőnek az étkezésre? Mit tehet, mit nem ehet? Ez egy nagyon-nagyon jó téma. Én személy szerint próbálok egy nagyon picit odafigyelni arra, hogy mit viszek be a szervezetembe, de azért nem koncentrálom túl, hogy most méregessem, hogy miből mennyit vittem be, mi az, amit ehetek, és mi az, amit nem. Persze próbálok egészségesen táplálkozni, és jó alapanyagokat használni, amikor eszek vagy főzök. Tehát ettől függetlenül ehetek bármit, amit szeretnék, szerencsére, vagyis remélem, ezt le is kopogom, de vannak olyan játékosok, akik nagyon-nagyon odafigyelnek, de talán a mi sportágunk nem az, aki kiszámolja a reggelit, az ebédet és a vacsorát, hogy most akkor miből mennyit szabad enni. Hogyan lehet megelőzni, hogy valaki megsérüljön, vagy hogy kiégjen? Azt gondolom, hogy ez nehéz. Sokat utazunk, nagy terhelésnek vagyunk kitéve, rengeteg mérkőzést kell lejátszani, különböző éghajlat, sok időeltolódás, és talán a legjobb megoldás az, hogy az embernek van egy olyan szakember igazából a csapatában, aki erre figyel, egy fiziós, aki mellett vagy van még egy masször, vagy a fiziós tud masszírozni is, aki foglalkozik igazából a játékosnak a testével, az enyémmel is van, aki foglalkozik és próbálja mindig rendben tartani. Ugyanakkor mindig meg kell csinálni a bemelegítést, a levezetést, a nyújtást, folyamatos kezeléseket kapok, még akkor is igazából, amikor nincs egyébként fájdalmam, mert tudjuk, hogy nagy terhelést kapunk, néha fáradtabb egy kicsit a test, esetleg jöhet valamikor egy húzódás, tehát ezekre próbálunk odafigyelni, ugyanúgy szedek egyébként vitaminokat, ezek is szerintem tudnak segíteni. Ez egy nagyon-nagyon összetett kérdés, de próbálok erre is odafigyelni, mivel csúnyán mondva a testemből élek egy nagyon picit, és elengedhetetlen az, hogy erre odafigyeljek. Mennyire nehéz egyébként az arany középutat megtalálni az edzések és a versenyek között, illetve egyáltalán észszerűnek hány versenyt tart egy évben? Hát az, hogy mit tartok észszerűnek, és hogy mi az a szám, amit igazából elvárnak igazából a versenyszervezők, hogy a játékos játszon, az számomra két különböző dolog. Azért az, hogy valaki nagyjából az 52 hétből egyébként 33-35 versenyezzen, szerintem az nagyon-nagyon sok, és ebből egyébként nemzetközi szinten van is probléma, hogy jelzik a játékosok, hogy nagyon sokan megsérülnek, nem tudnak úgy teljesíteni, hétről hétre utaznak, nem látják a családot, nehéz egyszerűen ezt bírni mentálisan, és lehet, hogy ebben lesz is egyébként változás. Ugye minden országban, minden nagyvárosban próbálnak versenyeket szervezni, hogy minél több játékost láthassanak a nézők. Én azt gondolom, hogyha nagyjából ilyen 25 versenyt tudnánk játszani, akkor az jó lehet, viszont a 25 és a 35 között azért eléggé nagy szám van, amit igazából probléma lenne, hogyha kihagynám azt a 8 vagy 10 versenyt. Ugye itt azért vannak versenyek, vannak Davis kupák, tehát
lehet játszani párost is, amik azért még több mérkőzést beletesznek itt a versenyprogramba. Nehéz megtalálni szerintem az arany középutat. Ha azt mondom, hogy kevesebbet játszok, akkor lehet, hogy hátrébb csúszok, vagy egy kicsit kiesek a ritmusból. Ha meg sokat játszok, akkor meg talán kevesebbet tudok úgy edzeni, viszont lehet, hogy jobb lesz mondjuk az eredményességem. Nehéz megtalálni, én azt gondolom, hogy ezt mindig optimalizálni kell az eredmények függvényében, és meg kell találni valamilyen szinten az arany középutat. A világranglista 37. helye jelent egyfajta sztárságot, illetve többen leszólítják, többen kérnek autogramot öntől, és nem terhese? Terhesnek egyáltalán nem élem meg. Kifejezetten egyébként szeretem ezt a dolgot. Mindig azt szoktam mondani, hogy nem celeb vagyok, nem influencer, nem vagyok minden este a tévé képernyőjén, és nem az van, hogy színész lennék, vagy énekes, akit folyamatosan látnak és hallanak. Egy normális sportoló vagyok, persze van, hogy megismernek akár az utcán, akár mondjuk egy étteremben, vagy plázában, vagy bárhol, ahol éppen van az ember, de azt gondolom, hogy csak azok az emberek ismernek meg, akik vagy követik a sportot, vagy szó szerint igazából a teniszt, és akkor azt mondják, hogy oké, ismerem ezt a srácot, és akkor esetleg kérnek egy képet, vagy egy aláírást, de nem az van, hogy nem tudok kimozdulni az utcára, mert rám repülnek, tehát, mint mondtam, nem vagyok énekes, nem vagyok színész, akit minden nap látnak este a tévé képernyőjén, úgyhogy ilyen szempontból én nem tartom magam sztárnak. Jut azért ideje a teniszen kívül másra is, illetve egyáltalán mi a hobbija? Kevés időm van, szerencsére. Ennek valamilyen szinten azért lehet örülni, mert akkor az azt jelenti, hogy kitöltöm a napomat, elvégzem a munkámat, vannak egyéb teendők egyébként a teniszpályán kívül is, ugye vannak média megjelenések, amiknek meg kell felelni, úgymond, de persze, amikor van időm, akkor én is szeretek kikapcsolódni, szeretem egyébként az időt a barátokkal vagy a családdal tölteni, emellett nagyon szeretek vezetni, tehát az autókat szeretem, az autómat tisztítani, rendbe tartani, elmenni egy-két körre vele, tehát hogy talán így az autó az, amit szeretek, mellette esetleg videójátékozni, ami egy kicsit könnyebb és nyugodtabb a testem számára, amikor mondjuk este csak bekapcsolom, és fejben egy picit ki tud zökkenteni, egy más világba rak engem bele, tehát hogy vannak ilyen dolgok, nagyon szeretem egyébként az állatokat, kutyával játszani, sétálni, tehát én is egy ugyanolyan ember vagyok, mint bárki más, nekem is vannak lehetőségeim kikapcsolódni, és kell is az, hogy néha kicsit kizökkenjek ebből a teniszes világból. Most ugye 24 éves, meddig tervez a tenisszel, és hogyha mondjuk 10 év múlva beszélgetnénk, akkor mikor lenne elégedett? A következő 10 évben ugyanúgy benne vagyok a top 100-ban, esetleg a top 50-ben, akkor azt gondolom, hogy ezt most aláírom, és ez egy óriási nagy karrier, az egy olyan teljesítmény, amiről szerintem mindenki úgymond álmodik, és én is ezt tudom mondani a mai napig. Remélem, hogy 10 év múlva ugyanígy itt tudok ülni, és 34 évesen arról tudunk beszélni, hogy milyen volt az előző 10 évem, és hogy mi az, amit megtapasztaltam az elmúlt 30 évben mondjuk tenisz kapcsán. Nagyon remélem, hogy van bennem még egy 8-10 év. Tudjuk, hogy sok verseny van, hosszú a szezon, sokat kell teljesíteni, de bízom benne, hogy képes leszek arra, hogy 10 év múlva mondjuk itt üljek. Köszönöm szépen! Az aréna mai vendége Marozsán Fábián volt, a tenisz világranglista 37. helyezett játékosa. A műsort visszahallgathatják az infostart.hu oldalon. Amennyiben tetszett a beszélgetés, iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, ahol a korábbi arénákat is megnézhetik. A műsor összeállításában Szécsi Ágnes, Erdei Tamás, Farkas Dávid és Módos Márton főszerkesztő vett részt. Kalapos Mihályt hallották. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.